Megütötte egy szó a fülemet, amikor azt mondtad, hogy emancipált világ édesanyád kapcsán, holott egy 90-valahányos interjúban te kijelentetted a létező legnagyobb határozottságról, hogy úgy, ahogy van, te nem hiszel az emancipációba, a nő-férfi közti egyenjogúságba. És erről téged, amíg élsz, senki nem fog meggyőzni. Mármint, hogy ennek van létjogosultsága. Igen, egyetértek magammal. De hát annak ellenére, hogy ezt ma tilos kimondani. Tehát egy olyan szabad világban élünk, amiben egyszerűen képtelenség dolgokat a nevükön nevezni. Velem egyáltalán nem kell egyetérteni. Én nagyon sok gyűlölettel is találkozom azért, mert én hiszek valamiben, ami ezt úgy hívják, hogy normalitás egyébként. És azt is megtanultam, hogy ami normalitáson kívül van, az nem normalitás, az nem normális. De mit táplálja? Mi több abnormális. Hát azért van itt egy 2000 éves kultúra, amiben élünk, akkor is, hogyha már csak a romjain élünk. De ez még mindig itt van. Szokták mondani, hogy kinek mi a jó. Hát ez nem, barátom, van abszolút jó. Hát erről tudósít bennünket egy egész hitvilág, ami nagyjából úgy ezt a jobb sorsra érdemes Európát olyan 1700-1800, majdnem 2000 éven keresztül szervezte. De még egy mondat erejéig azért az emancipációra térjünk vissza. Mi abban a számodra elfogadhatatlan vagy kibékíthetetlen? Az, hogy körülbelül azt látom az eredményének, hogy van női súlyemelés. Most direkt sarkítok, és hogy ez kinek jó és mire, ezt most nem szeretném megvitatni senki. Nekem ez nem tetszik. A nőknek nem az a dolguk, hogy ugyanannyi pénzt keressenek, mint a férfiak. Én így érzem. Nem az a dolguk? Nem az a dolguk. Mi a dolguk a nőknek? Hát mondjuk a női principiumot beteljesíteni, nem? Hogy mondjuk valakihez tartozni, valakinek gyereket szülni. A kettő kizárja egymást? Lenni. Nagyon úgy tűnik, igen, hát hogy leszel anya, mondjuk hogy töltesz a gyerekeiddel elég időt, hogyha vezető állású, nem tudom ki vagy, nem tudom hány forintért. Tehát ma mindennek az értékmérője az lett, hogy hány forintot keres az ember, és ezt az általános egyenértékest milyen szükséges, szükségtelen dologra tudja beváltani. Ez nem azt jelenti, hogy nő és férfi nem egyformán fontosak. Ott van a Mózes könyvében, a nagykönyvben, hogy férfinak és nőnek teremtette az embert, az Úristen a maga képére és hasonlatosságára. Amennyiben ez így van, egyformán fontosak vagyunk. A nő és a férfi. De hol van ebben, vagy hol következik ebből az, hogy mondjuk férfinak és nőnek egymással versenyezni kéne, teszem azt a munkaerőpiacon. Hát nem fura az, hogy a fiziognómiánk is kicsit más, hogy ideális esetben a nőnek a csípelye szélesebb, a férfinak meg a válla. Vajon miért van ez? Ezt akármeddig lesz egyenjogúsító mozgalom és emancipációs mozgalom, ezt akkor se fogják, amíg nem kell kötelező jelleggel genetikailag belenyúlni az ember életbe, még a világ ez így lesz. Vajon miért van ez így? Hát azért a férfinak azért szélesebb a válla, hogy ő vigye a gerendát, a nőnek azért szélesebb a csípje, hogy ő szülje a gyereket. Nem is mérlegeled, amikor ilyeneket mondasz, hogy esetleg De mérlegelem, mert 27 évet töntöttem a frontvonalba, és amikor úgy gondoltam, hogy olyasmit mondok, amit senki számára nem sértő, akkor hirtelen azt vettem észre, hogy egy feminista oldalon konkrétan anyámat szídják. Ebben azért van némi pikantéria, nem? Ha jobban belegondolunk. Szóval az ember esze megáll. Most attól, hogy sokan mondják a hülyeséget, ebből akkor nem lesz igazság számomra semmiképp. Megértem azt, hogy sérülésekkel, következményekkel jár az, ha az ember valamihez ragaszkodik, amit normalitásnak tart, és közben a világ már valami más tart normálisnak. Tehát engem ne szorítson a világ a maga világi rész igazságaihoz, mert én valami egész más igazságba hiszek.